Continuare la gestione di data 29.09.2012 motivok összedeszkállt batteria. Hallod? És Csaba, miket szokott mondani még? Hogy beszél, csúnyán? Igen. Milyen szavakat használ? Hülye, meg faszomba, meg ilyesmi. Előttetek? Igen. Nektek mond ilyeneket? Igen, meg még azt mondja, hogyha veled fogok rakni, akkor egy izé leszek, tolvaj. Azt mondta Csaba? Igen. És Ilona mondott még valami rosszat rólam? Nem, Biztos? biztos. És anya szokott? Csak Csaba mindig azt mondja Krisztinára, hogy kurva. Csaba? Igen. És neked rosszul esik, amikor ilyeneket mond Csaba? Igen. Miért, mert szereted Krisztinát? Kicsit. És amikor engem színnak, akkor rosszul esik? Nagyon. Nagyon. Szeretnéd, hogy veled legyünk együtt? Igen. Szeretnéd, hogy apával lakjál? Majd. Igen? Szeretném, hogy többet legyünk együtt. Mert túl keveset vagyunk. Igen? Ettől a szádba kincsem, az piszkos. Nem szabad, jó? Bacillus van rajta. Jó. Köszönöm szépen neked, jó? Jó. Szeretlek, anyám. Én is.